Sziasztok, srácok és lányok! Ez a Stumble Guys sorozatnak az első része. Reméljük, hogy gyorsan fog menni a játék. Spinelünk egyet, megnézzük. Az beta verzió, szóval lesz sima. Ezt a Legendary-t ezt jól lenne kinézni, mert tudom, hogy ezt tetszik. Ó, még ilyen nem mindegy. Na, nyújj be ide. Válasszuk ki a skint. Igazából őt szeretem a legjobban. Ability-be is megmutatom, hogy most spatulát szerintem kirakom, mert nem a legjobb. Inkább a boxot úzzanom a spatulán helyett. Hát igen, van az ugrás, ez is nem szar szerintem. Helyette mehetne be a láthatatlanság, ez is olyan szar. Melyünk valamit melyiket. Köpés a sar. Megállítja. Hát azt nem tudom mire használni. Végül is akkor vegyük meg a pofont. Na ez kell nekem. 2700 gemet, tökéletes. A gemet is látottok, mindjárt megmutatom a gemet. Ott van egy kis pár gemem van, ez béta, nyugodtan veszek nektek. Nem tudom, hogy hogyan lehet venni, vagy giftelni, bárhogyan. Ilyeneket nem tudok. Remélem, hogy tetszik ez a sorozat. És most úgy kezdjük, hogy gyorsan berakjuk a ability-nél ezt a pofont. Júzoljuk a ugrás helyére. Jó. És most megyünk egy Legendary blogba, se mutatom, hogy mennyire jól tudok lácsolni. 14 emberre, nem érdekel. Ilyet. Ez beta, persze én nem tudok ilyen neveket változtatni, meg én senki se fel persze, mert ilyen menő dolgaim vannak, olyan barátaim vannak, hogy csak nem. Kontrolleren játszok, szóval ja. Szerintem jól klácsolok. Nézzétek meg. Csak kicsit rossz a pingem. Majd megnézem, hogy ez mire van beállítva, jó. Várjátok. Hát ez nevem az még jó. Itt a klács, első klács. Majd megnégy a legjobb. Hát a gyerekeket jobbat klácsot se tudok beadni. 120 pinggel. Na nézzük az első meccsünket. Kicsit várni kell ilyen dolgokra. Lassan tölt. Ha szeretnétek Counter-Strike videókat, akkor lájkoljátok. Minél többen nézitek meg, és lájkoljátok ezt a videót, és elérjük a 5 feliratkozót, akkor elkezdem a Cségó tartalom gyártását is. Szóval remélem, hogy meg lesz. És 50 feliratkozó kell, és csinálom a live-ot. Ezzel fogom nyomatni. Minden lesz, Minecraft is. 50 feliratkozó a Minecraft live. Lesz Fortnite is. Nem sokára karácsony után, az ünnepekkor. Ünnepek után, mert most a gépem jelenleg rossz. Köztesó vagy, ilyen buzi vagy. Szóval, hogy kicsit káromkodok. Nem olyan vagyok, mint a
Én is első vagyok, úgyhogy hátrányban indultam, a csicska voltam. Ezt a meccset lejátszok és vége a videónak, és remélem, hogy ti nektek is tetszeni fog ez a sorozat, hogy Stumble Guys bétázok. Tutoriált is tudok nektek készíteni. Aki laptopon játszik, vagy gépen, tak mindegy, akkor írja a kommentbe, hogy abból is legyen, aki telefonon meg tableten játszik, az is írjon kommentbe, hogy hogyan lehet, és akkor, hogyha elérjük az 5 kommentelőt, ami persze az a tablet, a telefon és a gép összevéve 5 komment kell erre a videóra, és akkor megmutatom a béta izét, de hát, hogy ne fáradjak, akkor csak úgy mondom, hogy Kisnek is van róla a videója, valaki is szerintem biztos, hogy ismeri, nagyon híres videós, nemrég lett meg a 100 000 feliratkozója, ezért most Face-i választom, nemrég, hát jó, még rég lett meg. Nagyon rég lett meg. Úgy lehet mondani, hogy nagyon rég, konkrétan. Nálam bénába csináltak. Bejön. Jó. Huppidiszkup. Skibidi-mup. Bocsánat, ezeket kért kicsit elzavarba. Akkor ilyen videókat rakok fel, meg töltöm, meg vágni nem olyan szoktam. Nézzük, Tamila, ő lett az utolsó év, aki beért. De nézzük, én igazából nagyon könnyen szoktam ilyen botokkal ellen győzni. Amióta beléptem, és újra elkezdtem Stumble Guys-ozni. Nagyon egy éve nem Stumble Guys-oztam körülbelül normálakkomon, és azért vannak olyan dolgok, amik azért eléggé jó van, 5 speciális, 4 speciális emútom. Nem tudjátok, hogy miért nincsen, nem használom a talentot, mert a kontrolleremnek ennek a gombja el van törve, vagy jó, bele van törve. Nem értem, ilyen csicskákat is vagy lehet. Tamás! Baba! Figyelj! Bocsi, ezeket nem dob babosokért. Telefon ezeket nézi. És Pistasom tiktokozik a telefonomon. Ez olyan telefon, amin a videókat szoktam felvenni. És akkor itt fog meghalni, ez a noob. Persze, én addig skibidi-mup. Nem tudom, hogy mondjam, nem érdekel. Meg is nyertük, és itt a vége a videónak, hogyha összegyűl ezen a videón 5 like, akkor folytatom a sorozatot, és lesz egy Cségó Counter-Strike videó, azon azt most feltöltöm egy másodpercek keresztül, fel lesz töltve, vagy egy nap alatt fel lesz töltve, még azért fel kell venni. Na, csumi, császtok, amúgy jók voltatok, kicsit fénylik a császtok. Jó legyen a napotok, és egyet kéne hagyjatok, vagy a Stumble Guys bétára. Írjatok rá, hogy legyen tutoriát, hogy csináljam meg, hogy csináljátok meg a béta verziót. Látjátok, ez nem kamu, béta, van itt egy ilyen is, ilyen is, innen lehet gemeket venni, arról is mutatok majd egy tutoriát.
Aki Steam-en játszik Stumbleguys-t a gépen, az tudja csak bétával, ha csak Google-ön, akkor azt nem tudod. Telefonon is nehezen lehet, de ott is kérhettek tőlem segítséget. Én jelenleg nekem nincs a telefonom, mi az faszom, Stumbleguys. Szóval itt a vége. Csumi, kellemes karácsonyi napokat, de még lesz egy videóba el fogom mondani.